Buta vagyok, azt akarod mondani? Igen! Előadással készültek a kicsiknek a Magyar Bói Művelődési Házban. A Baranyai településen ugyanis gyermeknapot szerveztek. Itt kicsik és nagyok megtalálhatták a kedvükre való elfoglaltságot. A rendezvényen külön programokat szerveztek az óvodásoknak és iskolásoknak. A nagyoknál egy kiszabadítós, tehát egy olyan történet volt, hogy a gonosz varázsló elvarázsolta a mesősöket, plüssfigurákká változtatta őket, és a gyerekeknek különböző meseállomásokon kellett végigmenniük, ott különböző tárgyakat kellett megszerezniük, hogy végén itt a IKST-ben felszabaduljanak a mesehősök. Az óvodásoknak az iskola területén egy zártabb területen volt egy hasonló tematikájú történet, hogy ott is a mesehősök elevenedtek meg, az elvarázsolt kastély, és a végén náluk is happy end lett, mert a meseszereplők meglátogatták és megjutalmazták őket. A nagy melegben hűsítő programmal is készültek a szervezők. Az előadás után az iskola melletti udvaron egy tűzoltóautó fogadta a kicsiket és nagyokat. A katasztrófavédelem munkatársai vízsugárral locsolták a gyerekeket, akik meglepetésként egy rögtönzött happartin is részt vehettek. A szervezők szerint fontos, hogy ilyen programokat szervezzenek, mikor a fiatalok nem otthon a négy fal között ülnek a számítógép előtt, hiszen a mesék és a közös játék még jobban összekovácsolja a közösséget.